Sziasztok, sok szeretettel köszöntök titeket ismételten, és hoztam nektek, vagy hozok nektek egy érdekes cikket, amit a legfrissebb Békési újságban jelent meg, hogy 2351 fővel csökkent Békés lakossága. Így hát nagyon régen, vagy hát régebben Békés lakossága elérte a 20 ezeret. Ma már sajnos ez nem így van. Lecsökkent nagyon sokkal a lakosság, 2351 fővel csökkent le, így maradtunk 17.737 lakos. Közé tették a tavalyi őszi népszámlálás első adatait. Ez akkor a népszámlálás, amit ugye kötelező volt, hogy felmérjék, hogy Békésen menjen és éljenek, úgyhogy ez onnan jött ki ez az adat. Úgyhogy ezt a cikket el fogom nektek olvasni. A Központi Statisztikai Hivatal közzétette az első részletesebb adatait a tavaly ősszel lezajlott népszámlálásról. A Békés-megye lakosság 11 év alatt 37.843 fővel csökkent. Jelenleg a megyét 33.900, nem, 339.948 személy lakja. Békésváros népessége 2351 fővel csökkent 2011 óta. A tavalyi népszámláláskor 17.737 személy élt a városunkban, míg 2011-ben még 20.088. Na ez nagyon érdekes. Érdekesség, hogy a 21. századba lépve 2001-ben 21.663 lakos számoltak össze Békésen, így elmondható, hogy az elmúlt bő 20 év alatt a településünk elveszítette a lakosságunknak mindegy 18%-át. 2022-ben a lakosság összetétele nemek szerint 8590 férfi és 9147 nő. Életkor szerint a 15 év alatti 2496 személy, a 15-16 év közötti 11051, 60 évnél idősebb az 44.090 személy. 2011-es adatokhoz képest a 15 év alattiak száma közel 20%-kal csökkent, 3142-ről 2496-ra, még a 65 év fölötti lakosok száma 15%-kal emelkedett. A tavalyi megelőző 2011-es népszámláláskor ez a szám még 3530 volt. További nyilván majd megtalálom benne, és folytatjuk onnan. Hát elég érdekes ez a KSA adat. Meglepett engem is, hogy 2011-ben még bőven 20 ezer fölött volt Békés lakossága, most arra meg jó eléri majdnem a 20 ezeret. Tehát nagyon-nagyon drasztikusan csökkent, de hát ennek több oka is van. Nyilván a halálozás is egy ilyen dolog, hogy többen haltak meg, de nyilván az is, hogy a fiatalok nagy része elhagyta már ezt a települést, meg nem nagyon van munkahely se. Tehát most igazságot kell mondani, tehát hogy ki kell mondani az igazságot, hogy munkahelyek száma sincs nagy mértékben, és nem csak Békésben, hanem Békés megyében is sincs túl sok munkahely, úgyhogy inkább a fiatalság elvándorol, és az idősebb generáció marad itt, aki viszont nyilván elérte már azt a szintet, hogy nem tud dolgozni. Úgyhogy hát ez egy drasztikus adat. Úgyhogy hát nem egy szép adat. Tehát nem egy nem lehetünk erre szerintem büszkék. Úgyhogy hát írjátok meg róla majd a véleményeteket, mert kíváncsi vagyok erre, hogy ti hogyan vélekedtek erről, mert nekem van egy véleményem erről, de nyilván nem akarok most senkit megbántani, úgyhogy hát írjátok meg a véleményeteket. Majd ez a YouTube-os oldalon, YouTube-ra fog kikerülni, oda nyugodtan lehet kommentálni, sőt a csoportba oldalra is nyugodtan lehet kommentálni. De folytatom ezt a kását. Békésvárosban élő lélek száma is csökkent 2011 és 2022 között. 4.606 fővel, 37.409-ről 32.793-ra, az az ide tartozó további települések lakosságának változása a B-megyer 1000-ről 794-re, Kamut 1070-ről
egyre. Kolostor csak 2589-ről 2203-ra, Mezőberény 10600. 10.632-ről 9.316-ra, Murony 1243-ról 1.019-re, Tarús 786-ról 696-ra. Visszatérve a 2022-es népszámlálás a békés adataihoz, ingatlanok száma 8.262, ebből 806 nem lakott. 7456 lakott, ingatlanból 236 nem magánszemély tulajdonában van. 1919 léka nőtt 2011 óta. Két nagy háromszobás ingatlanok teszik ki a lakóépületek kétharmadát. 8262 ingatlanból 5906-nál van központi fűtés, egy vagy több lakás fűtő központi cirkó kazánban, 4867 helyen távfűtés, 229 ingatlannál helyiségekként konvektorral, kályhával vagy más eszközzel fűtenek. 2698 ingatlannál vezetékes gázzal fűtenek. 4151 fával, 1214 ingatlannál többféle fűtőanyaggal, 2520 ingatlannál gázfűtés, minden összesen 6354 ingatlannál elérhető, amely a teljes lakott és nem lakott ingatlanállomány 76%-a. Hát itt vannak az adatok igazából, hogy mennyivel csökkentek a Békés megyei településeknek egy részének a lakosságának a száma. Hát drasztikus, szerintem elég drasztikus, de még mindig azt mondható, hogy csak csekély mértékben, tehát hogy még mindig, is mondjam. Úgyhogy hát ennyi. Azért jó lehet látni, hogy Békésen tényleg voltunk 21 ezeren és 2001-ben. Amikor, hát pont amikor ide költöztem, akkor voltunk ennyien, 21.663. Jó látszik, hogy azóta eltelt egy bő 20 év, és hát jól lecsökkent, de még mindig azt mondható, hogy majdnem megközelítjük a 20 ezeret, tehát olyan nagy, drasztikus csökkenés azért nincsen. Van csökkenés nyilván, de akkora, nincs, akkora mértékű azért nincsen, mint amennyire én gondoltam. Hát itt hogy előtt épült 367, 1919, 1945 között épült 710, 1946 és 1960 között épült 639, 1961 és 1980 között épült 3568, 1981 és 2000 között épült 1895, 2001 és 2010 között épült 209, 2010 után épült 68 ingatlan, 3-ból 2 ingatlan, 7456-ból 5056 tégla, kő vagy kézi falazó elemek falazó, de számláló biztosok összeszámoltak 1547 vályog vagy sár falazatú ingatlant is. A lakóépületek közül 5 komfortos, 4758 komfortos, 2458 félkomfortos, 104 komfort nélküli, 118 utóbbi két kategóriának a száma egy harmadára csökkent, míg az összkomfortos épületek száma 20%. A főzőhelység 18, a vezetékes víz 121, vízöblítés, WC 159, fürdőszoba 190 ingatlanban nincsen, 5284 ingatlanban van vezetékes internet, 2099 ingatlanban van légkondicionáló berendezés, napelem, 282 ingatlannál napkollektor, pedig 50 ingatlannál, 2645 ingatlanban egy személy él, 2115 ingatlanban ketten élnek, 2483 ingatlanban 3-5 lakos otthona, még 6 és annál több lakosa 216 ingatlannak van. Egy személynek háztartások száma mintegy 20%-kal nőtt 2011 óta, míg 3-5 személyes háztartások száma hasonló arányban csökkent. Mondom, ez egy nagyon érdekes adat,
Úgyhogy az egy, hát azért is olvastam fel, mert ez engemet amúgy is egy érdekelt, meg hogy végre leírták, mert eddig szerintem nem írták le. Mindegy, mert nem tartották annyira fontosnak, de ez egy nagyon fontos ez a cikk, úgyhogy írjátok meg róla véleményeteket, mert szerintem kíváncsi vagyok rá, mert engem most ez egy kicsit meglepett, hogy így kezd, ugye a Békés Újság már így kezdte. Úgyhogy meg lájkoljátok, meg osszátok is meg ezt a videót. Úgyhogy megköszönöm a figyelmeteket, és találkozunk legközelebb is, és ez most ez a videó ki is fog kerülni a YouTube-ra, úgyhogy megköszönöm a figyelmeteket, és tényleg szóljatok hozzá bátran. Sziasztok!